Az ókori Kína története évezredek hatalmas folyója, amely a korai dinasztiáktól a császárságig hömpölygött. Ezt az időszakot hatalmas császárok felemelkedése és bukása, olyan kolosszális emlékművek építése, mint a Nagyfal, valamint egy olyan kultúra és filozófia kialakulása jellemezte, amelyek formálták a globális civilizációt. Ez a hatalmas szövet az egyesülés és széttöredezettség, a technológiai innováció és a társadalmi stagnálás korszakain bontakozik ki, feltárva a világ egyik legmaradandóbb civilizációjának titkait. Lájkold, iratkozz fel és oszd meg. Kezdjük! Ennek a civilizációnak az eredete a sárga Huanghe és a kék Yangtze folyók medencére nyúlik vissza, ahol az első neolitikus kultúrák virágoztak, mint például a Yangshao kultúra és a Longshan kultúra. Ezek a primitív közösségek, amelyek kezdetleges mezőgazdaságot és fazekasságot gyakoroltak, lerakták az alapjait egy összetettebb társadalmi szerveződésnek. A termékeny alluviális síkságokkal rendelkező földrajz kedvezett a kölestermesztésnek, majd később a rizs termesztésének, lehetővé téve az elitek és a hatalmi struktúrák kialakulásához szükséges élelmiszerfelesleget. A mítoszokkal és legendákkal átitatott kínai hagyomány a dinasztikus történelem kezdetét, a Xia dinasztia körülbelül idei 2070 körülbelül idei 1600 idejére teszi, amelyet gyakran félig mitikusnak tartanak. Bár a közvetlen régészeti bizonyítékok megfoghatatlanok, és a tudományos vita továbbra is folyik azok megerősítéséről, az erlitó kultúrát városi központjaival és társadalmi differenciálódási jeleivel gyakran a Xia dinasztiához kötik. A sárga folyó áradásait szabályozó és a dinasztiát megalapító Nagy Jú legendája a törzsi közösségekből a szervezett politikai struktúrába való átmenetet szimbolizálja. Az árvizek megfékezésének képessége, amely kulcsfontosságú kihívást jelentett Észak-Kína lakosságának túlélése szempontjából, politikai legitimitássá vált és a dinasztikus utódlás koncepciójának kezdetét jelentette. Az első történelmileg megerősített dinasztia, a Shang dinasztia, körülbelül Krmodede 1600, körülbelül Krmodede 1046. Ez az időszak kulcsfontosságú Kína legrégebbi írásrendszerének, a jóslócsontok, Jiaguwen megjelenése miatt. Teknős páncélok és ökörlapockák, amelyeket jósláshoz használnak. A csontokon található feliratok nem csak a dinasztia létezését erősítik meg, hanem részletes betekintést nyújtanak a kor életébe, hiedelmeibe és közigazgatásába is. A Shang társadalom teokratikus volt, királyok uralták, akik közvetítőkként működtek a menny és a föld között, Di vagy a magasságos úr. A főváros, Anyang, a hatalmi központ és lenyűgöző bronzalkotások helyszíne volt, amelyek figyelemre méltó technológiai és művészeti kifinomultságot tükröztek. A vallási rituálékban és az ősöknek felajánlott áldozatokban használt Shang bronzok a fejlett kohászat bizonyítékai. Az ősök tisztelete elengedhetetlen a gyermeki áhítathoz, Xiao, már a társadalmi és vallási struktúra egyik pillére volt, egy olyan hiedelem, amely végigkísérte a kínai történelmet. A hadviselés gyakori tevékenység volt, foglyokat ejtettek el, akiket gyakran rituálék során feláldoztak. A Zhou dinasztia, körülbelül Kronete 1046, Kronete 256 követte a Shang dinasztia trónját egy olyan hódítás révén, amely átalakította a hatalom igazolását. Ők hozták létre azt az alapvető koncepciót, amely 2 évezreden át igazolta a birodalmi uralmat, a mennyei mandátumot, Tianming. E tanítás szerint a mennyország Tian egy erényes császárnak, a menny fiának adományozta az uralkodás jogát, Tianzi. Ha egy uralkodó korruptá vagy alkalmatlanná vált, úgy tekintették, hogy elveszítette az erényét, és a mennyország visszavonná a mandátumát, igazolva ezzel a lázadást és egy új dinasztia felemelkedését. Ez az elképzelés erkölcsi és ciklikus alapot biztosított a kínai politika számára, lehetővé téve a hatalom átadást anélkül, hogy magát a birodalmi intézményt megkérdőjelezték volna. A kiterjedt Zhou korszak 2 fő szakaszra oszlik. A nyugati Zhou, körülbelül Kronnet 1046, Kronnet 771, a viszonylagos feudális egység korszaka, ahol a központi király jelentős hatalmat gyakorolt a vazallus urak felett, és a keleti Zhou, Kronnet 771, Kromodene 256, amelyet a hatalom fokozatos decentralizációja jellemzett. A nyugati Zhou idején lerakták az európai feudalizmusra emlékeztető közigazgatási és földbirtokrendszer alapjait, bár sajátos árnyalatokkal. Zhou központi hatalmának összeomlása, melyet a barbár inváziók és az udvar vazallusai feletti ellenőrzésének hiánya váltott ki, zűrzavaros korszakhoz vezetett. A tavaszi és őszi időszakban Ikrin, Edbo 771, Kronte 476, több száz. A Zhouhoz névleg hű, de gyakorlatilag független állam versengett a befolyásért. Ez a széttöredezettség a viharos hadakozó fejedelmek korszakáig Kronte. 475,
Kronadeti 221 fokozódott. Ez egy állandó háborúskodás korszaka volt 7 nagy rivális állam Qin, Chu, Qi, Zhen, Han, Chao és Wei között, akik a hegemóniáért versengtek. Paradox módon ez a politikai káosz a hatalmas intellektuális virágzás időszaka volt, amelyet a 100 gondolati iskola korszakaként ismerünk. Az uralkodók azon igénye, hogy hatékony módszereket találjanak az igazgatásra, a hadviselésre és a társadalmi stabilizációra, arra ösztönözte a filozófusokat és gondolkodókat, hogy megoldásokat kínáljanak. Ez volt az a pillanat, amikor a kínai filozófia alapjai megjelentek. Konfucianizmus. Konfucius, Kongfuzi alapította, a hangsúlyt az erkölcsre, a hierarchikus társadalmi rendre, az 5 kapcsolaton alapulva, a gyermeki jámborságra, Xiao, és a kormányzat erényes példával, Ren működésére helyezve. Konfucius úgy vélte, hogy a társadalom helyreállítható oktatás és rituálék révén, Li és a személyes etika által. Tanításai, amelyeket a válogatott írások tartalmaznak, lettek volna a kínai oktatás és bürokrácia alapjául. Taoizmus a Laozihoz és a Zhuangzihoz kapcsolódik. A Taóval, az úttal, a világegyetem alapelvével összhangban élő életet és a tétlenséget Wu Wei szorgalmazta, ami nem teljes passzivitást jelent, hanem spontán és erőfeszítés nélküli cselekvést, összhangban a természetes folyással. A taoizmus a konfucianizmus társadalmi és politikai hangsúlyának misztikusabb és természetközpontúbb ellenpontjaként fejlődött ki. Legalizmus. Olyan gondolkodók fejlesztették ki, mint Han Fei és Li Shi. Egy erős, szigorú törvények és súlyos büntetések által irányított államot szorgalmazott, abban a hitben, hogy csak a központosított hatalom és a feltétel nélküli engedelmesség egyesítheti és stabilizálhatja a társadalmat. A legalizmus megvetette a konfuciánus erkölcsöt és rituálékat az adminisztratív és katonai hatékonyság javára. Ez a 3 gyakran feszültségben álló iskola a kínai civilizáció ideológiai pilléreivé vált, befolyásolva az élet minden területét, a politikától a művészetig. A hadakozó fejedelmek korszaka brutális véget ért Qin állam katonai győzelmével. A nyugati periférián fekvő Qin már korán legalista reformokat vezetett be, katonailag fegyelmezett és közigazgatásilag hatékony államot létrehozva. Kronad 221-ben Qin királya, Jing Cheng meghódította a többi államot, és kikiáltotta magát Qin Shi Huangnak, az első császárnak, Shi Huangdi. Ezzel megnyitva a Qin dinasztia, Kronad 221, Kronad 206 és a császári korszakot. Qin Shi Huang rendkívül fontos személyiség volt. Egységesítette Kínát, eltörölte a feudális rendszert, és egy központosított és bürokratikus kormányt hozott létre, amely szigorúan a legalista elveken alapult. Kormánya hatalmas szabványosításba kezdett. Egységesítette a pénznemet, a súlyokat, a mértékegységeket és, ami döntő fontosságú, az írást, amivel közös alapot teremtett a kommunikációhoz a hatalmas területen, valamint a kocsik tengelyeinek szélességét. Ambíciója páratlan volt, hogy megvédje birodalmát az északról érkező nomád törzsek, különösen a Ha-Sungnu betöréseitől, elrendelte a meglévő védelmi vonalak összekapcsolását és megerősítését. Ezt a törekvést tekintik a kínai nagyfal kezdetének. Ez nem a ma ismert összefüggő téglafal volt, hanem egy kezdeti döngölt földfalakból és erődítményekből álló hálózat. A halhatatlanság és a hatalom iránti megszállottságát tükrözi hatalmas mauzóleuma, melyet a híres terrakotta hadsereg őriz. Egy ősi titok, amelyre csak a 20. században derült fény. A Qin rezsim azonban zsarnoki volt, és a fal építéséhez szükséges munkaerő mozgósítás brutalitása, a könyvek elégetése, a konfuciánus gondolkodás és a legalizmust kritizáló más ideológiák elnyomása érdekében, valamint a tudósok üldözése széleskörű lázadást váltott ki Qin Shi Huang halála és a dinasztia gyors összeomlása után. A Han dinasztia, Kronad 206, Kronbond 220, Qin hamvaiból emelkedett ki, egy 2 évezreden át fennmaradó mintát teremtve meg. A Liu Bang, Gaozu császár által alapított Han fenntartotta Qin központosított struktúráját, de a legalizmus szigorúságát fokozatosan a konfucianizmus állami ideológiává tételével enyhítette. Ez a szinkretizmus lehetővé tette a központosított és hatékony közigazgatást, a legalista örökséget, elfogadhatóbb erkölcsi és társadalmi indoklással, konfuciánus etika. Az ókori Kína története egy hatalmas, több ezer éves szövedék, melyet dinasztikus ciklusok, mély filozófiai hagyomány és monumentális újítások jellemeznek, melyek egy tartós civilizáció alapjait rakták le. Lájkold, iratkozz fel és oszd meg. Az ókori Kína eredete a legendákban rejlik, a Xia dinasztia, majd a Shang dinasztia, körülbelül 1600-tól 1046-ig.
A Shang társadalom szigorúan hierarchikus volt egy nemesség irányítása alatt, amely politikai és rituális célokra monopolizálta a bronzkohászatot. Hiteik az ősök imádatára és a jóslásra összpontosultak, amint azt a jóslócsontok is bizonyítják, amelyek a kínai írás legkorábbi jeleit tartalmazzák. A Zhou dinasztia Kronda 1046-tól 256-ig bevezette a kulcsfontosságú koncepciót, a mennyei mandátumot, Tianming, egy etikai igazolást a kormányzat számára, amely lehetővé tette egy zsarnoki uralkodó megdöntését, megalapozva a legitimitás ciklikus mintázatát a jövőbeli dinasztiák számára. Annak ellenére, hogy végül széttöredezetté vált a hadakozó fejedelemségek korszaka Kronban. 475-től 221-ig ez a rendkívüli intellektuális pezsgés korszaka volt, amely a 100 gondolati iskola kialakulásához vezetett. A konfucianizmus, amelyet Konfuciusz alapított, az erényen keresztül történő társadalmi harmóniát javasolta. Ren, a rítusokat, Li és a gyermeki áhítatosságot, amely egy olyan kormányt szorgalmaz, amelyet a Junzi, úriember vagy felettes személy, akit erkölcsisége és műveltsége alapján választottak ki. A taoizmus, amely az egyén kozmosszal és az úttal való kapcsolatára összpontosít, Tao, előmozdította a Wu Wei-t, cselekvés nélküli vagy erőfeszítés nélküli cselekvés és egy minimalista kormányzatot. A maga részéről a legalizmus egy gyakorlati iskola volt, amely az államhatalmat helyezte előtérbe, az erkölcsiséggel szemben, objektív törvényeken, egyértelmű büntetéseken és jutalmakon alapult, és amelynek filozófiája kulcsfontosságú volt az egyesítéshez. A rövid, de alapvető Qin dinasztia, Kronde 221-től 206-ig élén Qin Shi Huanggal volt az a csukló, amely a feudális Kínát egységes birodalommá alakította. A legalizmust alkalmazva központosított irányítást, egységesítette az írást, a pénznemet és a szekértengelyek szélességét, és megkezdte a nagyfal nagyszabású építését az északi törzsek elleni védekezésül. Zsarnoksága és a munkások tömeges mozgósítása azonban a dinasztia összeomlásához vezetett röviddel halála után. A Han dinasztia Krondareti 206-tól Krondaruti 220-ig tökéletesítette a császári modellt, és Kína egyik aranykorává vált. Wu császár uralkodása alatt Krondersche 141-től Kramaseta 87-ig a birodalom elérte legnagyobb kiterjedését. A hanok átvették a konfucianizmust, mint állami ideológiát, megalapítva a császári egyetemet. Ez hozta létre az elitjét, a sit tudós tisztviselők, akiknek tekintélye inkább az oktatási érdemeken, mint a származáson alapult, bár a rendszert a helyi elit uralta. A papír feltalálása és a bürokrácia formalizálása, melyet vizsgák is alátámasztottak, lefektette a meritokratikus kormányzás alapjait, amely 2 évezredig fennmaradt. A Han korszak a selyemút virágzásának volt tanúja, amely Kínát a nyugattal, római birodalom, India, Perzsia kötötte össze, nem csak a kereskedelmet, hanem a kulturális és vallási cserét is elősegítve. A dinasztia annyira kulcsfontosságú a kínai identitás szempontjából, hogy a többségi etnikai csoportot ma is Hannak nevezik. Egy rövid megszakítás, Xin dinasztia és a keleti Han birodalomként való helyreállítás után a birodalom hanyatlásnak indult az eunusok, a császárnéi családok és a földbirtokosok befolyása miatt. 220-as bukása a birodalmat 2 részre osztotta, a 3 királyság korszaka, Kromanaduder 220-tól 280-ig, Wei, Shu és Wu a stratégia korszaka, amelyet a klasszikus irodalom halhatatlanná tett. Ezt egy hosszú megosztottsági időszak követte, az Un északi és déli dinasztiák, körülbelül 420-ról 589-ig, ahol északot nem Han dinasztiák uralták, sok törzsi eredetű dinasztia kínaivá vált, délen pedig megtartották a Han kormányt. Ezen instabilitás idején a buddhizmus, amelyet a Han korszakban a selyemúton keresztül hurcoltak be, mélyen beágyazódott. Eredetileg idegen vallás volt, amely szinkretizált a taoizmussal és a konfucianizmussal, lelki vigaszt nyújtva a káosz közepette és átalakítva a vallási művészetet és tájképeket. Az újraegyesítés rövid, de döntő fontosságú volt a Sui dinasztia, Krontu 581-től 618-ig, amely rövid fennállása ellenére Csinéhez hasonló monumentális tetteket vitt véghez. Utódja fejezte be a nagy csatornát, egy létfontosságú mérnöki alkotást, amely összekötötte a Sárga folyó észak és a Jangtse dél medencéit, gazdaságilag integrálva a hatalmas birodalmat. A költséges katonai hadjáratok és az emberi erőforrások mozgósítása azonban idő előtti összeomlásához vezetett. A császári aranykor elérkezett a Tang dinasztia Kronda. Ute 618-tól 907-ig. A Tang birodalom kozmopolita, kiterjedt és kulturálisan élénk volt. Fővárosa, Chang'an, a mai Hessian, valószínűleg a világ legnagyobb városa és kultúrák olvasztótégelye volt.
A Tang finomította a császári vizsgarendszert, biztosítva a tisztviselők tehetségük és a klasszikusok ismerete alapján történő kiválasztását. A költészet, Libai, Dufu és a művészet aranykora volt. Technológiailag a fanyomtatás fejlődött ki, felgyorsítva a szövegek terjedését. A birodalom elérte csúcspontját, de az Anlushan lázadás Kanutarban 755-től 763-ig végleg meggyengítette a központi hatalmat, és egy hosszú hanyatlás kezdetét jelentette. Egy megosztottsági időszak 5 dinasztia és 10 királyság után a Song dinasztia Krontu 960-ról 1179-ig helyreállította az egységet. Bár katonailag gyengébbek voltak és kénytelenek voltak adót fizetni az északi államoknak, a Song nép példátlan gazdasági és technológiai hatalom volt. Ez volt a kínai középkori gazdasági forradalom időszaka, technológiai újítások, mint például a lőpor feltalálása, kezdetben tűzijátékokhoz, később fegyverekhez használták, a mágneses iránytű alkalmazása az óceáni navigációban, valamint a mozgatható betűtípusú nyomtatás kifejlesztése, Bisheng. Ami a gazdaságot illeti, a hatalom a földről a kereskedelemre helyeződött át. Bevezették a papírpénzt, virágzott egy kifinomult kereskedőosztály, és olyan városok, mint Kaifeng és Hangzhou a kereskedelem és a specializált termelés, vas- és acélipar élénk központjaivá váltak. Ami a gondolkodást illeti, a neokonfucianizmus Susi által kodifikált intellektuális ortodoxiaként jelent meg, a konfuciánus erkölcs, valamint a buddhizmus és a taoizmus metafizikai elemeinek szintéziseként, az elitet a közszolgálat felé irányítva. A Song dinasztia kulturális ragyogása nem tudott ellenállni a mongol hordáknak. Krentu 1771-ben Kublai Kán, Dzsingisz Kán unokája megalapította a Yuan dinasztiát 1771-től 1368-ig, az első nem Han dinasztia, amely egész Kínát uralta. A mongolok fenntartották a kínai közigazgatási struktúrát, de szigorú társadalmi hierarchiát vezettek be. Ez az időszak nevezetes volt Marco Polo látogatása és a Pax Mongolica miatt, ami nagyban megkönnyítette a kereskedelmet és a kommunikációt Eurázsiában. A mongol elnyomás azonban mély neheztelést váltott ki. A hanok elégedetlensége felkelésekhez vezetett, amelyek megalapozták a Ming dinasztia 1368-tól 1644-ig, amelyet Zhu Yuanzhang parasztvezető alapított. A mingek visszaállították a Han kormányt, a császár kezében központosították a hatalmat, és elkötelezték magukat a konfuciánus hagyományokhoz való buzgó visszatérés mellett. A Ming korszak híres az építési projektek hatalmas ambíciójáról. A fővárost Pekingbe helyezték át, ahol a tiltott város épült. Továbbá a ma látható kínai nagyfal nagyrészt ebben a korszakban épült és erősödött meg. A mingek kezdetben nagy termetükről is ismertek voltak Zheng He admirális tengeri expedíciói révén a 15. század elején, amely kínai hatalmat vetített ki az egész Indiai-óceánra. Ezeket az expedíciókat azonban hirtelen leállították, és Kína visszavonult, és a elszigetelődési politika Haijin megkezdésével korlátozta a tengeri kereskedelmet a szárazföldi fenyegetésekre összpontosítva. A belső összeomlás, amelyet parasztlázadások, korrupció és külső nyomás jellemzett, a bukásához vezetett. A mandzsu erők alapították a Qing dinasztiát, Crown Ushad 1644-től 1911-ig, az utolsó császári dinasztiát, miután kihasználták a Ming dinasztia összeomlásának káoszát. Kezdetben a Qingek rátermett uralkodók voltak, a birodalmat a legnagyobb mértékben kiterjesztették, beleértve Tibetet, Mongóliát és Xinjiangot, és fenntartották a konfuciánus bürokráciát. A 18. századtól kezdve a birodalom stagnált a népességnövekedés, a korrupció és az udvar nyugat technológiai fölényéhez való alkalmazkodásának képtelensége miatt. Kapcsolat az európai hatalmakkal a 19. században katasztrofális események jellemzik, mint az ópiumháborúk 1739-ről 1742-ig, valamint 1756-ról 1760-ig feltárták Kína gyengeségét. Az egyenlőtlen szerződések lerombolták szuverenitásukat, heves belső lázadásokat váltva ki, mint például a pusztító Taiping lázadás 1750-ről 1764-ig, amely milliók halálát okozta. A modernizációs kísérletek későn érkeztek. A kínai-japán háborúhoz hasonló jelentős katonai vereségek megerősítették a császári rendszer képtelenségét a nemzet védelmére. Az ókori Kína története a növekvő népi elégedetlenségben csúcsosul ki. A xinhai forradalom 1911-ben véget vetett a Qing dinasztia és a 2000 éves császári rendszer uralkodásának. Az utolsó császárt, Puit megbuktatták, és megalakult a kínai köztársaság. Az örökség hatalmas. A konfucianizmus, a technológiai újítások, mint például a puskapor, a papír és az iránytű, a nagyfal, valamint a meritokratikus bürokráciával rendelkező központosított állam koncepciója,
amelyek a mai napig meghatározzák a kínai politikai identitást. Lájkold, iratkozz fel és oszd meg a következő alkalomig.